Na hát sziasztok, látszódban a videóban akkor elmondani, hogy itt az első YouTube videó, nem tudom mit fogunk csinálni, csak távolítom ezt a videót, itt megvárjuk. Úgyhogy ennyi. Igen, és akkor én Plants vs. The Brain Rot fogunk játszani. Cappuccino Aspino, Bonetta nem Ambalavu, Steve. Luta Kissau 54. What the fuck? Na, megnézzük milyen bűnek vannak. De én mindig mit írt? Steve, the dragon come alone. Nado. Nada. Érted? Nem kapol. Azt hiszi, hogy nálam könnyen kap Dragon Cavalloni. De azt ki kell érdemelni. Hát, ami minute second, úgy ilyenek az PLS. Please. Nem adunk semmit. Már a 4. rabbitnél járok. Nem sokára megvan a full rabbit. Úgy az 5-ös lesz majd az utolsó rabbit, mert nem vagyok annyira benne biztos, lehet, hogy utána folytatódik a rabbit. Mekkora frigók haneló, pofrofaddáló. What the fuck? Egyik meg? Jó! Ezt be is szívezzük szerintem. Hol is van? Itt van Frigo Camelo. De ez nem is nagy. Oh my gosh, itt van ez. Ez van még a Frigo Camelo. Oh my gosh. Your inventory is full. Oh my gosh, fullon vagyunk. Eladjunk itt a brain rotokat. Yes? Jó. Akarom mondani sem. Amúgy nem ez az első videóban, higgyétek el, mert nekem van másik YouTube csatornám is, aztán már több mint egy éve rakok fel videókat, úgyhogy csak muszáj volt bejelentem, mintha ne tudjátok, hogy az én vagyok, azt nem mondom, azt a másik csatornámat, azt titok még egyelőre, de nem sokáig, de lehet sokáig, de nem tudom. Mikor lesz kedvem? Oh my god, menjünk. Ha ezt ideadod, akkor áll az alapú. Mi jó ér, oh my god. Mi van? Beértezik kockja tématéjai. Mi van, beértezik kukai meg az ilyenek? Ha írjad már gyorsabban, nem érek rá egész nap. Írom neki, hogy trade. Trade? Dragon. Írd már, vagy yeah, vagy igen, vagy yes. Please, you dragon come alone. Jó, ha azt odaadod, válaszol. Nézzük, hogy hol van. Ez kell? Igen? Dragon come alone? Yes. Oh my gosh. Na, ideadod, hogy anyáz. Oh. Thank you. Thank you, boy. Na akkor, itt van a kihoz, gyorsan beszívezzük. Seeds. Watermelon. Ó, nézzük. Nekem Lucky blokkot írt. Lucky Potation. Aha. Létezik ilyen is? Oh my gosh.
De viszpertonosan Mr. Carrot. Mr. Carrot. Carrot úr, igen. Mr. Carrot, yeah boy! Ragd vele valahol. Ne, akkor ide. Úgy, ragd vele valahol. Éles. Ne szívasd már, ragd le. Ott valahol. Jó, nem mindenhol van a full. Aztán valahol kihagyott valami helyet. Legyen a 100-kás. Na akkor. Ez a Mr. Carrot. Oh my god. Itt ássunk ki. Őket előtt játszunk. Jössz? Egy bútornál van. Brudel. Itt egy nagyobb bútornál van. Úgy más néven, aki nem tudna angolul. Dinnyé. Dinnyé jelent. Lehet, hogy valaki felismer a skinemről, mert egyszer vagy kétszer volt ilyen videó, hogy mutattam a skinemet, úgyhogy lehet, hogy valaki felismer, de nem biztos. Hol lesz? Steel the Brain, stop! Valahogy nem megtudjuk. Vagy lesz Steel the Brainot is amúgy. Lehet, hogy megy ma lesz Steel the Brainot, amúgy nem izgulok, vagy amikor egy évvel ezelőtt elkezdtem ezt a YouTube-ot, nem izgultam, hogy mert amúgy nem izgultam, hogy hittem kívül. Én nem tudom, hogy mennyire fog menni majd a könyvnek. Még várjunk egy kicsit. Jó, nem várjunk. Itt vannak a kártyák. Egy Frozen Frenzy. Oh my gosh. Egy Frozen Blast. Aha. Egy Secret Slayer. Aha. Butter Up. Baiter Up. Aha. Yeah. Oh, easy. Trulli Mero, Trulli csinál ballerina cappuccino. Ez mi? Agora Trinilla. Na jó, egyáltalán kommentbe, hogy ezt hogy kell kiejteni, hogy nekem szíve vagyok. Nem tudom azt az ásónak, hogy majd neki kiejteni a nevét. Trippi Troppi Topat. Úgy az nem, az már a hal, de Trippi Troppi. Burba lol. Na, és akkor ezt a kinyírjuk, yeah! Oh my god. Átnézzünk ide. Yeah. Szerintem itt lesz valami. Oh, luck. Oh my gosh. Oh, most van Red Rock. Garden. Yeah. Most van full on inventory. Inventory. Oh my gosh. Nem adunk egy godit, mindegyiket beszívezzük. Ha valakivel kell trade-elni, vagy sorsolunk. Kivisszim. Lesz olyan sorsolós videók is lesznek, higgyétek el. A kedvenc, ami, vagy na, hát nem is a kedvencem, de a legnagyobb olyan virágom, hát ez a ez a szőlő. Nem mikor át a szőlő, nem? Hey! Bombini Crostini! Svivinja bombardiro. Oh my gosh. Ajaj! Gyorsan ezt töljük! Szkacok, ezt töljük! Ilyen még soha nem volt nekem! Los Ketalitos! Oh my gosh! De miért a ló jóba ment? Ó, de jó! Oh my gosh! Skacok! Mit termel másodpercenként? 3001-et? Azt hiszem többet fog termelni. Skacok! Oh my gosh, egyszerűen kurva jó ilyen elnézést. Na, hát nem szabad, mert a YouTube átidetilt, igen. Sajnos igen, mert a YouTube, igen. Na semmi. Na akkor legyen ilyen pörgetős, hogy mit fogunk nyitni. What? Na nézzük. Egy Matteo! Beszívezzük minden egyes számot. Oszta, kacok, ezt fogjuk kisorsolni. Írjatok majd, ebből majd csinálok is sortot. Ha írtok majd kommentbe eztet, és hogy valaki, hogy
majd el is mondom a nevemet. Amúgy Dozidó alsónál 354-nek ki fogom írni. Bejelöltök mindannyian, akik majd írnak kommentbe, kisorsolom. És fellép a privátra, és akkor úgy fogjuk csinálni majd. És akkor majd kisorsoljuk, a háttérben beszélgetnek, úgyhogy azt ne zavarjuk, de na, ezt el fogjuk kisorsolni. Lehet, hogy mert van ettől jobb is amúgy, ami sokkal többet termel. Addig ezt ide szépen lerakjuk, termeljen pénzt. What? Látjátok, ez a Gararam and Madungdung is többet termel. Amúgy a Madungdungát a nagyon olcsó szar. Van nekem, nem valami. Nagyon szar. És nem viccelek, komolyan ki fogom sorsolni azt a... Nem hazudok. Ez Alos Sekoltusz. Oh my gosh. Na srácok. Ennyit szeretném mondani nektek, hogy ennek a videónak ennyi lett volna a története. Sziasztok!